Kányádi Sándor Vannak vidékek ciklus. 7. vers. Éjfél utáni nyelv. Vannak vidékek, ahol a várótermekben éjszaka a félhomály s a bűz füstjéből, mintha tűz palázsana föl, félnomád éjfél utáni nyelv üti föl táborát. Szitkok jajgatás röpköd, és arany és kivert fogú röhögés. Fölkúszik a falon, a mennyezetre hág, elnyomja a kinti tollató zakotát, elhessenti a riadt mozdonyfüttyögést, nő és feszül már a tetőn ütverést. Köpenyed mögül félve ki lesz. Látomás kísért, hogy vajon mi lesz mondjuk 2-3 évszázad után. A Szent Mihály templom gótikus ablakán lábuk lógázva a szentély serlegét köszöntik egymásra, akárcsak az elébb leharabván a flaska kupakot. Testvéreim, cigányok, igyatok! És isznak. És amíg gurguláz a szesz, kilesve fogódzót keressz, se Péter, se Máté, csak János van jelen. Fölvisít egy csecsemő hirtelen, majd 2 marokra fogja a tömött, elébudjantott, gyönyörű csöcsöt, szívja, mint a szeszt. Óriásra nő lehúnyt pillád alatt a csecsemő. Az éjfél utáni nyelv bozontos, busa és nagy étvágyú Krisztusa.